változott vétel? Hát jó, azért mondom, hogy valami gyanús dolgok vannak itt nálam, de nem baj, mindegy, az a lényeg, hogy hallatom, aztán a többi nem számít. Ha jó Dóni, akkor elköszönök, hagylak elmenni. Jó étvágyat az ebédhez, aztán további szép napot, jó rádiózást, 3 DX-et, 3 LG-től, 3-as Ferenc Ferenc Géza, szia, minden jót. Folyamatosan följebb ment, lejjebb ment, 8-ra, följebb ment, lejjebb ment. Tehát erre nem lehet biztosat mondani, hogy akkor most az annyi. Olyan átlagot mondok, most 8-as óta, mint az előbb. Szervusz Géza, viszont hallásra, Hánó LG-ig, akkor QRT. Rendben van, köszönöm szépen Tóni, akkor további szép napot, 0 LG-től a 3 FG, szia, minden jót. Szia, minden jót. Tóni bácsi, adjál nekem légy szíves egy kis riportot, 3-as Y-mér vagyok Pécsről. Hogy lesz a esmérő szerint? Sanyikám, 10 voltál kereken, és te kiragasztottad a műszert. Igen, pedig ez pont 100 watt, Miki megy ST102, és itt a CN801-es, 1-1-es SVR mellett mutatja 100 wattot, úgyhogy egy dekával se több. Már lassan, már van egy év, de szerintem talán. És jó bírja, látod, működik. Te használod? Persze. De nem csak, ugye? Ó, hát keveset, meg most már kevesebbet fogom, de igen, úgyhogy persze. Na Zoli, most leállítottam a motor 12-20-12-30 a feszültség, és állítom, hogy így nem gúrnyad be, mint az amerikai. Semmi gúrnyadás nincs, hát a világos karcsit nézd meg, amikor leállítja. Jó, de ez azért nem gúrnyad meg állítólag, mert az amerikaival egy fix 5 wattos ilyen porcelán ellenállás volt, egy 47 ohm. És ott olyan feszkó esett, mikor így lement a ez meg áramgenerátoros itt a zetagik, az a BD139, az meg mindig biztosítja biztos a szuplát.